Sziasztok! Gyertek velünk egy kis rövid ízelítőre Tel Avivba! Zsuzsával, Viktorral és Gabival! Itt vagyunk Tel Avivban, a Járkon folyó szép zöld partján. Hátunk mögött Tel Aviv hőerőműje. Ez a város legszebb partja, bár innen éppen nem látszik. A Tel Aviv leghosszabb partját találhatjuk a folyó mellett, ahol különböző koncerteket szoktak tartani, fesztiválokat, ezen kívül sportlétesítmények vannak, pihenőhelyek, és még egy kis állatkert is található. Ha ezek után valaki elfárad, akkor még egyet vízibiciklizhet, vagy csónakázhat. Tel Aviv közepén megtalálható a magyar képkívánok megfelelő szimbólum. Ez az újjelzés átszegy az egész országot, a legészebb kiporttól a legjobb pontig. A három szín, három dolgot szimbolizál, a narancsárga, a homokot, a sivatag, a kék, a vizet, és a fehér pedig a termomegyet, a magat. És ami érdekes, hogy nem egy színben van a három jelzés, hanem ez észak felé mutat, tehát a fehér van fölül, észak felé mutat, hogy a hó felé. A Járkon folyó Tel Avivban, a régi kikötőnél folyik bele a tengerbe, itt lehet látni a folyó és a tenger találkozását. A Járkon folyó partjáról a régi Tel Aviv-e kikötőben vezet az utunk. Elég viharos a tenger. Itt nem az van, hogy tengerre magyar, hanem magyarra tenger. Tessék megnézni, milyen vizes a stég. Elég rendesen el lehet ázni. A mai napon egy kicsit szeles időt sikerült kifognunk, de ettől függetlenül nagyon kellemes idő van. Sétára, kirándulásra és a város felfedezésére. A kikötői hangárok mellett elhaladtunk. Itt van az egyik nevezetessége a kikötőnek, ez a gyönyörű 50-es éveket idéző körhinta. Aztán ez a domb, amin péntek délután 4 órakor szombatfogadó szombatköszöntő összejövetelt szoktak tartani. Nem annyira szigorúan vallásos, de Tel Aviv közösségben szeretik. Az embernek van ideje, érdemes kijönni és megnézni. Közben a tenger mormol, az úri közönség tömi a fejét. A Tel Avivi tengerpart, amely hullámtörőkkel is el van látva, hogy az úri közönség élvezhesse az úszás és a pancsoló gyermekek örömét. A Tel Avivi kikötőtől majdnem a Jaffai óvárosig tart. Találkozzunk Izraelben, viszontlátásra, sziasztok!